Különleges koncert volt az ecsédi templomban, mégpedig egy megújult hangszeren. Zeneszóval debütált a korszerűsített orgona. Ecséd plébánosa, Varga József plébánél kormányzó köszönetet mondott ecséd képviselőtestületének és az adományozóknak, megköszönve Szabó Zsolt államtitkár segítségét az orgona felújítás megvalósulásában. Egy főként a szerencsejátékon érdekelt állami céggel együtt széleskörű összefogás sikerült az ügy mögé állítani. Körülnéztünk, hogy mit tudunk tenni. A helyi önkormányzatot is megkerestük, a hívek elkezdtek gyűjteni rá, az önkormányzat is adott segítséget. Ebben a templomban is az Isten felé száll az orgona szó, ez a lényeg, tette hozzá az államtitkár. Az 1800-as évek végén készült orgonát Németh Imre orgonaépítő újította fel, ő mesélt a hangszer eredeti születéséről is. A hangszer 10 regiszter, 10 manuál regiszter változattal rendelkezik, és 3 pedál regiszter. 500 sípja van, és ezek a sípoknak az egysége alkotja azt, ami itt hallani. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy itt dolgoztattunk. Nagyon-nagyon kívánom a egyházközségnek, hogy sokáig élvezhessék a világ Isten dicsőségét. Az ecsédi nők klubja kórusa is már a megújult hangszer kíséretével adott elő liturgikus énekeket az ecsédi templomban, de a koncerten muzsikált mások mellett az operaház karmestere, valamint az Egri Bazilika karnagya is.